Thank you.
Hát a tűz az tulajdonképpen a településen belüli lerakatot próbáltuk meg kihozni ide erre a részre, vagy kihozatni a vállalkozóval, amely hát most figyelmeztet bennünk arra, hogy az ott lévőt még nagyon-nagyon gyorsan intézni kellene. Szeretném felhívni a környezetvédelem, a katasztrófavédelem, a tűzoltóság és minden szakhatóságnak adom véleményét és gondolatát, hogy ezeket mennyi gondolja továbbiakban megengedni településen belüli tárolással ezeket a gumilerakatokat. Igen, pontosan is hány tűzoltóhoz? Körülbelül 250 méter hosszan és 30 méter szélességben, 4-5 méter magasságban összerakott teherautó és személyautó, illetve mezőgazdasági gépek gumiabroncsai égtek, használt gumiabroncsai égtek. A Vasmegyei három hivatalos tűzoltóságon kívül Veszprémből, Győrből és Zala megyéből is érkeztek segítő erők. 10 gépjármű fecskendő, 4 visszaállító, 1 habszer és 4 mezőgazdasági erőgép segíti a munkát. Hogy sikerült körülhatárolni, nyilván ez volt az elsődleges feladat? A munkánkat nehezítette a gyakran irányt váltó és felerősödő szél, ezért nem sikerült a fél megbontani a gumidepót, teljesen ráterjedt a tűz a teljes terjedelmére, ezért mögötte egy fiatal akácos van, ott egy átvágtuk az erdőt, és itt sikerült megfogni, az erdőben nem ment bele a tűz. Eloltani teljesen nem. Igen, sajnos meggyújtani se egyszerű, de eloltani se. Ez elhúzódó lesz mindenképpen, és több napos munkátokat fog jelenteni. Most mi a következő lépés? Le kell fedni a lángokat, illetve a parancsot? Igen, most a körülhatárolás megtörtént, most a tűzeloltásának fogunk nekiállni koncentrált habbaloltással, utána pedig földdel fogjuk letakarni a depót. Meddig is hat ez? Hát ez sok mindentől függ, attól függ, hogy a depó alján még mennyi elemégett gumimennyiség van, több nap, akár egy hét is lehet.